Sziasztok, Katica vagyok, és ebben a videóban a Western Festival második heti frissítését fogom megnézni. Nézzük is meg, hogy mit szeretne nekünk mondani Josh. Hello Cimbora, kölcsönkérhetlek egy percre? Na. Most, hogy zajlik a fesztivál, sok látogatót várunk a farmra. A legtöbben közülük rendes gazdák, mint mi ketten, de városi népek is beugranak néha, hogy bepillanthassanak az igazi vadnyugati életbe. A gond az, hogy egy csomó szénaszállítmány is érkezik a farmra, és néha egy-két bállal lepottyan a szelkérről, és eltolaszolja az utat. A beérkező hívásokból ítélve a nagyvárosi autóknak valamiért nem nyitható az ajtaja, hogy a sofőr kiszállhasson és megarakja arrébb a bálákat. Csak rostokolnak egy helyben, amíg valaki oda nem megy, és ha nem takarítja nekik az utat. Milyen lusták ezek a városiak. Én mindent megteszek, hogy elejét vegyem ennek, de addig is megtennéd, hogy letakarítod az utakat? A bálák elég nehezek, de Cowboy biztos tud segíteni. Azok a városi egerek számítanak rád, hogy eljuthassanak a farmra. Oké. A jelentéseket kaptam néhány eltorlaszolt útról és elakadt autóról. Oda menjél, hogy segíts a városiakon? Jó, de hova? Ez jó a térkép, jó. Menjünk oda. És nem tudom, ti hogy vagytok vele, de nekem ennek egy picit unalmas ez a fesztivál. Ugye a farkasokat is kivették, az aranybányászást is megváltoztatták. Meglátjuk, hogy mit hoz nekünk ez a mai frissítés. Akkor csak így rákattintok. Hello. Vagy így letolom? Azt ennyi. Kicsit azért arrébb van. És ennyi, hogy le kell tolni őket az útra a lovammal. Aha, és most már el tud menni. Ezt a azt fölvesszük, ha már itt van. Remélem most jó lesz a hang. Kicsit állítgattam a dolgokon, meg hangosabbra is állítottam magát a hangrészt. Amikor próbafelvételt csináltam az előbb, akkor jó volt a hangom. Remélem most is jó lesz. Ez mondjuk így vicces így a falat, hogy odébb kell rúgdosnom a lovomba a szénabálákat az útról. És ennyi. Rúgdosom a pálákat az útról, azt jó van. Csinálhattak volna úgy is, hogy el kell vinni őket a farmra. Úgyis oda akarták vinni. Na mindegy, így is jó. Még gondolom szólni kell gyorsnak, hogy lepakoltuk az útról a bálákat. Pontosabban lerúgdostuk. Hol volt, most valahol itt erre. Ott a... Nem, ez nem ő. Ja, itt lenne ágyos. Eltévedek megint. Köszönöm, mindenki épségben megérkezett. Pionéros fényen is hallgattunk valamit, ilyen istállójegy, vagy mi ez. Csak itt megnézzük a másik külit. Az ízlinél. A rossz csont szamarak. A csodába ezekkel a szamarakkal. Hé, van egy perced? Nekem mindig van. Kinek támadtad az elborult ötlete, hogy itt a farmon szamarak legyenek? Rossz csontok ezek mind, úgy bizony. Hoppá. Az unatkozó szamár a legszörnyűbb csapás, ami egy farmot érhet. Mindig rájönnek, hogy lehet kinyitni a legelőre vezető kaput, így a látogatók lovai elszögdösnek, miközben a szamarak ártatlan képpel visszamennek a mezőre szunyókálni. Most nézd meg ezt a szőrmókot, hinnéd, hogy ilyen gaztettekre képes? Na mindegy, amíg én itt igyekszem megregulázni ezt a
Mi? Csacsintalan jószágot? Segítenél nekem megtalálni az elszökött lovakat, és visszahoznád őket, mielőtt a gazdáik vagy Mr. Patterson észrevenni, hogy eltűntek? Na, jánytól nem tudok rákattintani. Na végre. Nyugodtan gyere el hozzám minden nap, mintha ennek a nyavajás szamának lenne valami belső órája, hogy pontosan napjában egyszer álljon neki rosszalkodni. Tessék, pont mint most. És akkor visszahozták az elveszett lovakat mégis. Már megint kezdi, a szamár 3 lovat is kiengedett a legelőről. Megkeresnéd és hazahoznád őket? Gyors Éfmus hívott azzal, hogy patanyomokat látott a medvebarlang közelében. Mi van, ha oda lopakodtak meglátogatni a medvéket? Jobb, ha elnézel oda, mielőtt a medvék felébrednek és rájönnek, hogy korog a gyomruk. Ajaj. Azért mutatja is a térkép, hogy jöjj, hova kell menni. Akkor gyorsan elvártatunk oda a medve barlanghoz. De a lókeresés is amúgy jó volt, úgyhogy voltak farkasok. Úgy izgalmas volt, mert volt olyan, hogy ha elkapott a farkas, akkor te visszakerültél ide a farmra, de a ló az ott maradt, ahol volt, és lehettél visszaérte keresni, hogy hol van. Most olyan a medvékkel vigyázni kell, vagy csak úgy lesznek ott a medvék? Aha, ott vannak a pacik. A másik. A harmadik. Az arra lesz valahol. Jöttök? Jöttök. Nincsenek is itt medvék. Hova lettek a medvék? Lehet a ló itt lesz fönt amúgy. Aha, ott van. Na gyere te! Hú, mint a koszos lenne. Te arra tudunk jönni amúgy. De ahogy látom, jön mindenki. Nem, 1 mínusz. Ja nem, ott van mind a kettő, csak egybe vannak bagolva. Na gyertek, bagosok. Jön mindenki? Szuper. Visszavágtatunk oda a farmra. Ezt fölvesszük, ha már így beesett. Ja, elmúlt egy hétben mindig feljöttem minden napi megcsinálni a küldiket. A tegnapi napot kihagytam, nem volt kedvem játszani akkor. A többi napon ott feljöttem mindig megcsinálni a feladatokat. Mindenki szuper, vissza is értünk közbe. Vagy vissza kell vinni őket a karámba.
csak közeljövök, akkor maguktól beteleportálnak, akkor jó van. Akkor ez megvolt. Tudom is így vissza kellett hozni a karámba őket, csak utána lehetett beszélni a csávóval. Itt is vannak. Nagyon szépen köszönöm, Kata. Oké, akkor van még valamilyen új küldi. Ezt gyors megnézem. Fesztivál. Morlandon van. Ez itt van. Ez is itt van Starshine Farmon. Akkor még van még itt a Starshine Farmon valahol egy küldi. De hol? Átférek a lavammal, vagy körbe kell jönni? Átférek, jó. Látom, nem nála van a új verseny. Ez az szerintem. Igen, ő keszik. Ahó, épp felállítottam néhány akadályt itt a Starshine Farm arénájában. Egy kifinomult, de azért még mindig vadnyugati témájú versenyhez. Ki akarod próbálni? Próbáljuk. Na nézzük. Valahol kaptunk újabb versenyt. Már több dolgot is kivettek. Jöjj, kanyarodjáló. Most merre? Erre a hordóhoz. Arra. Jaj, majdnem túlmentem. Úgy mutatja, hogy erre kanyarodunk, igen. Hát azt fölrúgtam, nem baj. Menj tovább. Megint ilyen cikcakosan megyünk. Arra. Megint nem ugort a szerencsementes. Na nézzük, mit mond nekünk a csajos erre. Ejha, meg se rezzentél azoktól a fordulóktól. Nyugodtan gyere vissza bármikor, ha újra végig akarsz menni rajta. Visszajöttél, hogy teljesítsd az ihaj-csuhaj versenyt? Jó szórakozás. Ó, 350 XP. Legalább jó low XP-ket adnak most itt a versenyek. Ha Morlandon van ugye, az is 350-et ad, akkor ez is. Legalább lehet jól edzeni a lovakat. Már más nem nagyon lehet csinálni, ugye? Jöjj! Na. Túlmegyek közben. Majdnem. Kanyarodj. Most arra. Erre. Elzédülök itt a sok forgolódástól. Egy kicsit lassítunk, hogy be tudjuk venni a kanyart, annyira nem jött össze. Nem is erre kell jönni, nem mindegy, mert arra megyünk. Most átugok, az előbb nem akartam átugorni. Na, azt hittem neki megy, de átfolytam rajta, jó van. De ráj, meg menj ide. Juhé, te meg Cowboy igazi profik módjára kezeltétek a fordulókat. Hát annyira nem volt profi, de mindegy.
És közben megint feloldottam valamit. A csimmát feloldottuk, jó. Majd később berakom a szekrénybe. Most oda átmegyünk a renegátokhoz, itt vannak a dombok túloldalán. Na szavasz Scott. Renegátok sártengere. Szóval tényleg renegát szeretnél lenni? A renegátok vad élete sok kihívással jár együtt, ahogy azt tudhatod. Az egyik ilyen kihívás a nehéz terepen való tájékozódás nagy sebesség mellett. Nem régen esett, úgyhogy az erdő egyes részei csúszós sártengerré váltak. Tökéletes az idő a gyakorlásra. Szeretnék lehetőséget nyújtani neked arra, hogy az egyik gyakorlóösvényünkkel edzhess, attól függően, hogy teljesítesz, lehet, hogy úgy ítéljük meg, készen állsz az igazi renegát veszélyekre, és akkor egy igazi kihívás elé állítunk majd. De addig is szeretnél egy kis soros edzést? Igen, jól hangzik. Ez a beszéd. Szólj nekem, amikor készen állsz a versenyre. Nos, mire vársz? Ne húzd az időt, irány a saras ösvény, bizonyítsd be, hogy megvan benned az, ami a renegátsághoz kell. Ha csapjunk bele. Mondtam, ez a saras verseny már tavaly is benne, úgyhogy most elég akar menni a lovam. Nem tudom, mi volt itt az elején. Hogy nem arra kell menni. Kár, hogy a renegát ládákat is kivették, miért csúszok vissza. És miért nem megy fel a lovom? Azokat is jó volt keresgetni, közben vigyázni kellett a farkasokra, megint nem sikerült átugrani. Még föl is akadok, remek. És miközben ugye a renegát ládákat keresgélhetünk, tudtunk gyújtani aranyat is. Ugye ma azt is megváltoztatták. Jaj! De semmi megcsúszik a lovam konkrétan. Visszapattanok, nem? És alig mászik vissza. Nem tudom, én vagyok ilyen béna, vagy a verseny ilyen bugos, hogy alig lehet menni. És miért nem bír itt fölmenni a lovam amúgy? Én vagyok a gyökér, vagy a versenybagos? Remek, kezdhetem előről. Nem lesz ez a versenyek kedvencem, hogyha így lehet benne közlekedni, hogy konkrétan nem lehet közlekedni. Menjél már! És miért állsz meg a kanyarodástól? Menjél! Én nyomtam a space-t, na mindegy. Emlékszem, hogy tavaly is ilyen raki lett volna, hogy alig lehetett menni a lóval. És miért nem tolat? Lásd le a hídról! Menjél, nem akarom megint előről kezdeni. Siess, ló! Meg lesz az, jó. Valahol itt akadtunk el az előbb, nem? Igen, itt. Oké, most sikerült átugatni, előbb nem tudom mi baja volt. Hát, hogy csak én vagyok a béna, és nem a versennyel van a baj. Ne csusszál!
No! Istenem. Meg elég érdekes polcba közlekedni, na mindegy. Konkrétan így egy helybe állva csúszott előre. A nagy nehezen meg lett ez a verseny. Hát jó béna a verseny, egy hoppá, gyors, vagy én vagyok béna. Vagy mind a kettő egyszerre. Oda nézzenek, még a végén rendes renegát leszel. A napi edzés sárvágta gyakorlás. Nem is ez semmit, tehát akkor ezt nem csináljuk meg. Akkor csak a napi edzést. Az mennyit ad? 350 low XP-t. Akkor ezt már inkább megéri megcsinálni. Ha nézzük ki második, pontosabban a harmadik nekifutásra, mondom, az előbb ugye előről kell kezdeni, hogy fog sikerülni ez a pálya. Eddig még jó. Na, elfelejtek elkanyarodni most meg. Oké. Én most elsőre sikerült átugolni itt, azt nem tudom mi történt. Hát, hogy fejlődő képes vagyok. Ezt már nem sikerült átugrani, jó van. Jaj. És itt megint elakadunk, és sikerült tovább menni. Jó, most sikerült tovább menni. Már megakadok a gyökérbe. Most már talán kicsit jobban megy, mint az előbb. Jaj, jól kicsúsztam megint. Oké. Most legalább elsőre sikerült végig menni, és nem kellett előről kezdeni. Oké, ez is megvolt. És akkor Morlandon van még küldünk, azt hiszem. Igen. Morlandon igen. Jaspernél, meg annál néninél, nem jut eszembe a neve most a néninek. Lesütöltök versenyüknél. Nem jó fele megyek, visszafele. Itt átvágok a szikla között. Akkor vissza a farmra, és akkor elszállítózok Jorjukra. Vagy Morlandra. De mondjuk az is szállíthatóztam volna. Szállítózhattam volna. Csak sikerült kinyögni. Na, és akkor irány Morland. Iszok egy korty kávét közben. Ez képzeljük, az nem kell, ugye? Elérhető közben egy közös pillanat, azt megnézzük. Na, neki a fának. Ja, meg van mi az? Lóvásárüs. Azt hiszem itt van Morlandnél. Igen, ott van. Megcsináljuk itt a tök versenyen a új feladatot, aztán benézünk oda. Mizu van. Szóval az Jasper, mi a helyzet? A trágya a sütőtök legjobb barátja. Morog. A sütőtök termesztési lehetőségemnek köszönhetően a sütőtököm erős és nagyra nő, de nem elég gyorsan. Habár a sütőtökeim mindig tökéletesen, most abszolút mindent megteszek, hogy magam mögé utasíthassam a versenytársakat. Egy kis trágya az, ami ahhoz kell, hogy borítékolhassam a győzelmet. Igen.
Ha minden nap megtrágyázok a sütőtököt, gyerekjáték lesz Doris-t legyőzni. Ó, nem hagyom ám, hogy nyerjem. Összfény biznisz. Amanóba. Az összférek olyan megbízhatatlanok, elszaladt a trágyámmal, mielőtt még a sütőtökömön használhattam volna. Menj, hozd vissza nekem. Jó, és hova kell menni? Jobbra. Én emlékszem, ez tavaly is volt, és akkor is idegesítő volt, hogy alig tudtuk megtanulni, merre kell menni. Fordulj balra. És akkor nem tudom, hogy jobbra vagy balra menjek, hát na. Tarts ebbe az irányba. Jobbra. Ha megint kezdti. Az, hogy itt a parton van. Ja, igen. Aztán megint nem lesz a kedvenc feladatom, ezt most tavaly sem annyira szerettem. De akkor növényeket főszedjük, hogy már itt vannak. Aha, itt van-e? Akkor mégiscsak lenn van a parton. Ideje visszamenni Jasperhez és segíteni neki megtrágyázni a sütőtökét. És átkerült az én lovamra a zsáktrágya. Növényeket összeszedjük, ha már itt vagyunk. Egyrészt adnak low XP-t, másrészt 1 pontot adnak a izéhoz, az ösvényhez. Gyors leszállítjuk Jaspernek. A Dorisnál is meg kell csinálni ugyanezt, ahogy látom. Összvér biznisz. Remek, kizárt dolog, hogy Doris sütőtöke olyan gyorsan nő majd, mint az enyém. A vizesvédőt nem akarom visszahozni. Majd máskor megcsinálom. És gondolom nála is ugyanez lesz. Sütőtök, turbózás. Szép napunk van a sütőtök termesztésre, nem meg arra, hogy megmutassuk egy vénembernek, nem ő az etalon a sütőtökök világában. Ez a föld biztos nem elég gazdag tápanyagban, de tudom a megoldást. Trágya, igen, egy kis trágya kell ide. Jasper a sütőtök bajnok. Ne nevettes már, ha minden nap segítesz megtrágyázni a sütőtökeimet, megmutatjuk neki, hogy ő már a múlté. Trágyatolvaj. Kata, segíts! Egy összfér segített a trágya elszállításában a nagy háztól a sütőtökig, de elszaladt. Segítenél visszahozni? Oké, és akkor ott merre? Jobbra, akkor itt kimegyünk. Puty. Nem, az valakinek a lova. Igen, és most merre menjek? Jobbra. Balra. Puty. Igen, és most merre?
És itt lesz valahol a parton? Halló? Játék? Merre kell menni? Tarts ebbe az irányba. Oké. Hát de itt nincs. Semmi tovább nem tudok menni, hogy menjünk föl. Aha, itt van a híd alatt. És önöket a tengerpart csak nem ért el idáig. Menjünk vissza Dorishoz, és segítsünk neki megfelelni a sütőtököt. Akkor Tipli vissza, azt a gasztot felszedjük közben. Így. Ups. Rágyatolvaj. Köszönöm a segítséget, Kata. És akkor most megnézzük gyorsan a lóvásárt is. Nézzük, milyen lóak vannak leakciózva ottan. Üdvözlünk. Na nézzük, mik vannak. Van itt egy amerikai foltos ló. De mindegyikre van akciózva, vagy csak ez? Minél több is. Van ilyen is. Aha, ez megvan nekünk. Ilyenek vannak. Ez volt itt eredetileg. Visszaállítsuk. Amerikai Saddlebird. Bocsánat, ha rosszul ejtem ki. Van egy ilyen fekete. Egy ilyen foltos hasú. Van egy ilyen. Egy ilyen. Ilyen is. Ez is jól néz ki. Imádom az ilyen tarka lovakat amúgy. Köztük mi a különbség? És komolyan csak annyi, hogy máshogy áll a farka neki. Hát jó. Se vagy látom, egyik sincs meg. Ez de jól néz ki. Hoppá, megrántottam a kábelt, remélem nem zélódott el semmi. Tennessee Walking Low. Ja, nem tudom, hogy van-e, hogy a másikból nem volt, ahogy láttam. Aha, ebből is van egy ilyen mintájú. Egy fekete, na akkor kettő is van belőle, úgy tűnik. Van egy ilyen. Akkor 3 is van belőle ezek szerint. Már most emlékeztem, hogy volt. Már biztos ki van edzve, azért nem emlékszek rá. Van egy ilyen is, meg egy ilyen is. Nem tudom, melyik volt itt eredetileg. És ő pedig egy Jorvik Quarterló. Nem tudom, Quarterem van-e. Szerintem nincs. Ezek is jól néznek ki amúgy. Úgy tűnik kvártárlovam sincs. Egy lovat már biztosan kinéztem. Azt hiszem ő nála volt. Na. Nope. Legyen arrább.
itt a Saddlebaardnél, egy Beard, vagy nem tudom, hogy kell kimondani. Na. Ő nekem nagyon tetszik. Szerintem őt meg is vásárolom. Majdnem fele annyiba kerül, úgyhogy... Nacsóband. Szápra még mindig nem lesz. Akkor a zombi, az igen, inkább ilyen Halloween-es. Oldalt, nem idő, desert. Mondjuk, itt ilyen homok színe van. Csak lehet valami sivatagos valami. Sivatag. Sivatag, Anna. Lezárt Anna. Legyen sivatagomnak. És akkor legyen jány, legyen fiatal. Ezt itt így hagyom. Sörényét meg a farkincáját. Ló megszerzése. Igen, meg akarom szerezni. Szuper, egyelőre tegyük be az istállóba. És itt volt-e még valami, amelyik tetszett volna? Nem. Legyen ez, és akkor ők is párosan lesznek. Jobban tetszik. Ez a másik fontos, ugye ehhez hasonló mintájú loványban van egy csomó. Legyen ő. És akkor ő meg akkor fiú lesz. Ő is fiatal. Legyen a neve Battle Jester. Marcipan, Broken Smash. Nem. Snow inkább a téli lóhoz illik. Wind Farm, Iker Farm az igen. Nem. Honita. Magic Grove, inkább varázslóhoz illik. Ez is inkább téli lóhoz illik. Igen, hógolyó. Pretty Jean. Nem. Rampa. Baby Vision. Nacho Kangaroo, az igen. Nem. Papaja, az van egy gyümölcs, azt hiszem. Lepkék, szóval a Blue az nem illik hozzá. Pearl. Nem Pearl Harbor. Spirit Jenny. Catfire, az igen, macskatűz. Peace Tip. Legyen Peace Tip. Békés utazat. Nem, az a trip. Legyen ez. Egyelőre menjen be is az istállóba. Vegyünk ő hozzá is még egyet, az ő belőle is 2 legyen akkor már. Legyen mondjuk ő, neki tök jó mintája van. Ám emlékszem, hogy a másik milyen ő maradt csődő és fiatal.
Eznek nincs valami véletlenszerű nevet. Tiny Lord, Babylin. Nem. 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 A Guardian-kor az annyira nem jön, de a Csődör. Aurora cirkusz az igen. Van papaja. Clips. A gör még mindig nem jön, mert mindig az Csődör. Lemon Trip. Citrom utazás. Valruszta. Little Monster. Big. Esse. Techno. Potato Block az igen. Sweet Saga. Anti. Legyen Anti. De meg nem rakom, és akkor ő lesz Anti. És simán Anti lesz. Anti a Csődör. Anti az legalább fiúnév. Egyelőre ön is menjen be a listálóba. Szerintem ennyi volt, akkor már végeztünk. Köszönöm, hogyha megnéztétek ezt a videót. Ha iratkoztok, azt még jobban köszönöm. És majd következő videóban találkozunk. Sziasztok!